A gép, ami most újabb a flottánkban, ebből a gépből egyébként most 2-t szereztünk be az elmúlt esztendőben. Ez annyiban tér el a korábbi testvéreitől, hogy ez most már precíziós szórásra is képes, tehát az új idők szele, az új elvárások, a különböző méretű üzemek, illetve az ottani agronomusok kívánságát is igyekezünk kielégíteni. Tehát szórási térképre reagálva, ami precíziós talajmintavételen alapul, gyakorlatilag ezt tudja lekövetni a gépünk. Nagy teljesítményű a gép, illetve nagyon szép a szórásképe, ez gyakorlatilag a műszaki fejlesztésnek köszönhető. Németországból a Hufgard elnevezésű cégtől származik minden gépünk, amit így kiadunk. A gépeknek sajátossága az, hogy alapvetően egy 140 lovas traktor elegendő a meghajtásához, illetve üzemeltetéséhez. Gyakorlatilag 4 tonna önsúly a pótkocsi, 12 tonna a teljes terhelése összsúlyban, és ezt tudjuk megtölteni térfogassúlytól függően 8, illetve 9-10 tonnás töltéssel talajjavító anyagból.